Ó, srácok, hát eljöttetek. Bence, miről szól ez az egész? Miért hívtál ide mindkettőnket? Gondolom megint edzésről van szó. Ki akarom hívni Tamást, de előtte szeretném kihívni titeket is gyakorlásként. És ezt mégis hogy tervezted? Mindkettőnkkel kiállsz egyszerre? Gondolom azt akarja, hogy küzdjünk meg egymással, és a győztessel akar játszani. Igazából az elsőre gondoltam, de tetszik a második ötlet is. És még egy kérdés, vannak linkszörnyeitek? Én épp most fejlesztettem a paklimat linklapokkal. Pár, nekem is van. Jó, akkor legyen az, hogy egymással eljátszotok, de egy szabály legyen, mindenképpen használjátok a linklapjaitokat. És az új VR technológiával kell harcolnunk? Rendben, akkor kezdjétek, én pedig a győztessel fogok játszani. Ó, Bist! Már régen játszottunk. Adjunk bele mindent. Rendben, BZ, adjunk bele mindent! Mutassuk meg Bencének! Párbaj! Párbaj! Jó, akkor kezd te! Én kezdek! Aktiválom a gépfejok káoszt, kezembe veszem Backmaster Soldier Super Soldier, majd leidézem All-Star Golden Ninja. Aktiválom a képességét, kidobom a Destruction Force Slash-t, megidézem Ninja Grandmaster Hanzo, és a kezembe veszem Twilight Ninja Genjutsu The Shogun. Na Obis, itt az idő, hogy link idézzünk. Két szörnyemet link materiálként használom, és link idézem Ninja Grandmaster Saizo. Saizo képességével a deckemből leszetelem Ninjutsu Art of Duplication. Amíg Saizo mutat egy szörnyre, addig nem támadhatod meg. Nem csak neked vannak link szörnyeid. A körön végén leszetelek két lapot, és te vagy. Azt hittem, már sosem ér véget a köröd. Én jövök! Kijátszom a Potok Desires-t, majd kivonom a paklim 10 felső lapját, és húzok két lapot! Kijátszok egy Cyber Emergency-t, amivel kikeresek egy Cyber Dragon Core-t. Megnézem Cyber Dragon Core-t, majd a képességével kikeresem a Cyber Repair Plant-et a kezemben. Kijátszom a Machine Duplication-t és megcélzom vele Cyber Dragon Core-t, és mivel a mezőn Cyber Dragonnak számít, hívhatok még két Cyber Dragont a pakliból! Úgyhogy megnézek két Cyber Dragont! Állj! Aktiválom a Back to the Frontot, vagyis Hanzót megidézem a temetőből speciálisan oda, ahova Saizo mutat. Hanzó képességével keresek egy második Upstar Golden Ninját, aktiválom a Ninjutsu Art of Decoy-t, rárakom Hanzóra, így nem pusztulhat el csatába. BZ, ez még az én köröm. Befejezted? Kirúgom a harmadik Cyber Dragont a kezemből a temetőbe, és megidézem Cyber Dragon Naster. Az ő képességével pedig a harmadik Cyber Dragont visszahozom a pályára. És most pedig, BZ, nem csak te tudsz link idézni. Cyber Dragon Naster és a harmadik Cyber Dragon link idézéshez felhasználom. Megidézem Cyber Dragon Ziger. De még nem végeztem, mert felhasználom materiálnak Ziger, Cyber Dragon Core és egy Cyber Dragon. Majd pedig megidézem Landing Kochi Andromeda! És most kijátszom a Cyber Repair Plant-et, mivel 3 Cyber Dragon van a temetőben, mindkét képességét használhatom. Vagyis keresek a kezembe egy Galaxy Soldier, majd pedig a temetőből visszakeverhetek a pakliba egy Cyber Dragon. Kidobom a kezemből Cyber Dragon Hertz, hogy megidézzem Galaxy Soldier. A Galaxy Soldier képessége miatt kereshetek egy másikat a pakliból, és mivel kidobtam Hertz, ő által kikeresítem a harmadik Cyber Dragont is a kezembe. Erősek a link szörnyek, bár az én Cyber Dragonjaimnál nem erősebbek. Pontosan ezért a két Cyber Dragont és a Galaxy Soldier overlayezem, majd megidézem Cyber Dragon Novát! És itt nem állok meg, mert Novára megidézem Cyber Dragon Infinity-t! Tudom, hogy Saizo effektje miatt nem támadhat, úgyhogy lefordítok két lapot, aztán jöhetsz! Szép kör volt. Én jövök. Feláldozom Hanzót, hogy megidézem Getsugot, és aktiválom a képességét. Állj! Aktiválom Infinity képességét, leveszek alóla egy materiát, és negálom a ninja képességét. Shane, aktiválom a Ninjutsu Art of Duplication, feláldozom Getsugot, hogy a deckemből megidézem speciálisan Hanzót, és Aqua Art of Ninja. Állj! Aktiválom az egyik lefordított lapomat. Shared Ride! Ezentúl, ha lapot veszel a kezedbe, én is húzhatok. Mivel Hanzót idéztem, ezért képességével kezembe vettem a harmadik All-Star Golden Ninját. Levonok 3 countert a Gateway of Chaos-tól, kezembe veszem a Super Soldier szintézist, majd aktiválom is, deckemből a temetőbe dobom Beginning Knight-ot és Evening Twilight Knight-ot,
és megidézem Black Luster Soldier, Super Soldier! Black Luster összesen 4 képességet fog kapni, hála a 2 Knight-nak, akit kidobtam érte. 2 szörnyet kivonhatok a térfeledről, és én Cyberdragon Infinitet és Ambrovért választom. Aktiválom a másik képességét, kivonom a jobb oldali kártyámat a kezedből. Aktiválom a Magic Planter, feláldozom a Ninjutsu Art of Decoy-t, és húzok 2 lapot. Aktiválom a Monster Remote, visszahozom a temetőből Upstart Golden Ninja-t. A kezemből lévő Willow Force-t úgyse használhatom, ezért kidobom a temetőbe, és megidézem Flame Armor Ninja-t. Készülj jobb is, mert most megidézem a legerősebb szörnyemet. De jó! Heroic Champion! Number 86! Mivel 4 materiált használtam fel a megidézéséhez, ezért 1. Kap 1500 támadót és védekező, 2. Nem pusztul el csatába, 3. Nem hatnak rá a kártyaeffektjét, és 4. Nem idézhet szörnyeket. BZ, ez egy kicsit csalólap, nem? Black Luster Soldier, támadj direktbe! A lefordított lapomat, Rebellion! Így Black Luster átáll az ETF felemre! Nem ütöm le Black Luster. A köröd végével Black Luster visszatér hozzá. Yeah. Húzok! Rohagy meg, BZ, a hülye lényed miatt semmit nem lehet csinálni. Ezzel majd megfordítom a meccset. Leszetelek 3 lapot! Jöhetsz! Mivel vége a körödnek, ezért Number 86-ról lejön egy materiál. Így már tudsz idézni. De már nem lesz szükséged idézésre, mert ebbe a körbe befejezem. Állj, a standby fészedben aktiválom a Battlemania-t! Ebben a körödben minden lényednek támadnia kell! Aktiválom a Ninjutsu Art of Alchemy, feláldozom a Ninjutsu Art of Duplication, és húzok 2 lapot. Mivel Battlemania miatt támadnom kell, ezért Black Luster Soldierrel direktre támadok. Mutasd, mi van lefordítva nálad. Aktiválom a második lefordított lapomat. Necrofúzió. Ezáltal kivonok egy Cyber Dragot és összesen 8 machine típusú szörnyet a temetőből. Így megidézem Chimera-Tech Over Dragon 7200-as támadó erővel. De mivel minden lapom elpusztulna, aktiválom az utolsó lapomat, a Limited Removal, ami megduplázza a támadó erejét, így 14400-as. És mindenképpen meg kell támadnom. Számítottam erre. Aktiválom a Gravity Lash! Overlord Dragon támadása csökken a védelmének értékével! Mi? Most komolyan ilyen lapokkal játszol? Black Luster Soldier! Üsd le Chimera-Techot! Szájzó! Támadj direktbe! 86! Fejezd be! Gratulálok, Óbis! Bassza meg! Ez a pakli sem ért semmit! Ez egy igazán jó meccs volt. Ezt nem hiszem el, még BZ is elver! Fejlesztenem kell a paklimat! Hobbis, mi meccsünket nem nézed meg? Azt már leszarom! Ezt meg cseszétek meg! Bence, viszont ellen nem a League deckemet fogom hozni, hanem egy olyan decket, amely kimondottan a tiéd ellen jó. Rendben, akkor úgy még izgalmasabb lesz. Bence, én készen állok. Rendben. Állok elébe. Párbaj! Párbaj! BZ, én kezdek. Bence akkor kezdte. Kijátszom a Trading, kidobom Galaxy Ice Photon Dragont, és húzok 2 lapot. Kijátszom a Hieratic Seal of Convocation-t, így a paklimból eszetet a kezembe vehetem. Ha megidézem normálba eszetet, így a támadása 1000 lesz. Majd feláldozom, és leidom speciálisan Su. És mert feláldoztam, ezért a paklimból bejön Hieratic Seal of the Sun Dragon Overlord. Akkor BZ, jöhet a Link idézés? A két szörnyet felhasználom Link materiálként. És megidézem Galaxy Ice Soul Dragon. Képességével a Photon Dragon a temetőbe visszavettem a kezembe. De még nem végeztem. Aktiválom a Resonator Colt. Vagyis a Red Resonátort a paklimból a kezembe vehetem. De még nem végeztem. Aktiválom a Double Summon, így még egyszer idézhetek, így megidézem a kezemből normálba Red Resonátort, így a kezembe speciálisan megidézhetem Stratos. Stratos képességével pedig Malicious a kezembe vehetem a pakliból. Akkor ideje szinkroidézni. Red Resonátort és Stratos összeszinkrozom, és így megidézem Stardust Charm Warrior. Képességével húzhatok egy lapot, majd szetelek egyet. Rendben, BZ, mutasd meg, mit tudsz! Szép kezdés, Bence. Most én jövök. Megidézem Manjot, és a kezembe veszem Black Luster Super Soldier. Aktiválom a Super Soldier rituált. Vagyis feláldozom Manjot, és kezemből
Envoy of Chaos, és megidézem, Black Luster Soldier, Super Soldier! Állj! Aktiválom a Soulflame Dragon képességét. Kidobom Photon Dragont és elpusztítom a Black Luster-et. Állj! Aktiválom a Forbidden Rest, vagyis Black Lusternek 600-zal csökken a támadása, de így nem pusztulhat el effektel. Black Luster Soldier! Támad meg Stardust Warrior! Állj! Aktiválom a King Synchro képességével megállom a támadásodat, majd Charger-t és Red Resonance-t a temetőből kivonom és összeszinkrózom őket Scarlet Red Dragon átszintén. Rendben, akkor körül végén szetelek egy lapot, és te vagy. Rendben, BZ. Én jövök. Kijátszom a Destiny Draw-t, tudok 2 lapot, kidobom Malicious. Majd kijátszom a Crevons, összeszinkrózom Scarlet Dragonnal, és megidézem Portrait Dragon Archfiend-et. Portrait Dragon Archfiend képességével elpusztítom a Soulflame Dragont és visszajön a Red Dragon Archfiend. Bane, üsd Black Luster Soldier! Tánád! Támadj direktbe! Állj! Aktiválom a Destruction Swordman Fusion. Vagyis összehúzózom a te bénedet a kezembe lévő Buster Blader-rel. És megnézem. Buster Blader! Dragon Destroyer Swordman! Micsoda? Buster Blader! Buster Blader minden sárkány után kap 1000 támadót. Ezek mellett az összes sárkányat elfordítja védelmibe, és megállja az effektjét. Látod, Bence? Ezzel készültem ellened. Jó, akkor te jössz. Nem, Bence. Akkor fejezzük be. Buster Blader! Üsd le Skyline! Buster Blader átütötte a védelmét. BZ, ez igen. Szertelem az utolsó lapom, és te jössz. Én jövök. Húzok. Hát BZ, nem sok mindent tudok csinálni. Szetelek 2 napot, és jöhetsz. Hát Bence, ez nem volt sok. Kivom a temetőből Manjut, és Envoy of Chaos, és leívom Black Luster Soldier, Envoy of Beginninget. Mivel Buster Blader nem támadhat direktbe, ezért Black Luster Soldierre támadok. Black Luster Soldier, támadj direktbe! Állj, aktiválom a Pull-Up Hunter-et, Bane visszajön védekező állásban. Akkor Buster Blader, üsd le Bane, és üsd ki Bencét! Állj, aktiválom a Follow Wind-et. Mivel Buster Blader 5-ös vagy magasabb szintű, így elpusztul. Na BZ, én jövök. Ideje, befejezni. Oké, kivonom a temetőmből a Malicious-t és speciálisan megnézem a másikat. Bane képességével feláldozom a Malicious és visszajön Scarlet Dragon. Majd kijátszom a Monster Reborn és visszajön a Photon Dragon a temetőből. Photon Dragon, támad meg Black Luster! Képességével mindkettőt kivonom! Bane, Scarlet, támadjatok direktbe! Csata szakasz végén Black Luster és Photon Dragon visszajön, majd aktiválom Scarlet képességét, elpusztítja a speciálisan induló szörnyeket, és minden egyes elpusztított szörnyén 500-at sebződik. Vagyis akkor ez azt jelenti, hogy... Köszönöm BZ a meccset. Hát ez szép volt, Bence. És Tamással mikor fogsz megküzdeni? Szerintem mindjárt. Bence? BZ? Miért hívtál Bence? Mi a baj? Tamás, nincs semmi baj. Azért hívtalak, hogy párbajozunk egyet. Mármint itt van a paklim, de hol akarsz párbajozni? Nyújtsd ki a kezed. Igen? Digitális térben fogunk harcolni. Bence, ez mire volt jó? Most miért kell párbajoznunk? Tamás, le kell, hogy győzzelek, hogy bebizonyítsam magamnak, hogy méltó vagyok erre a versenyre. Bence, nem kell mindig győzni. Elég az, ha csak gyakorlunk. Nem minden a győzelemről szól. Nem. Itt csak egy opció van, a győzelem. Nem fogsz győzni. De én sem fogok veszíteni, majd meglátod. De, ahhoz, hogy én győzzek, neked ki kell kapnod. Párbaj! Párbaj! Kezdjed csak te. Én meg a következő körben megmutatom, milyen az a link idézés. Jó. Akkor kezdem én. Rendben, kezdésnek kijátszom a Cards of Constance, kidobom Falancot és húzok 2 lapot. Vagyis húzhatok 2 lapot. Majd megidézem normálba a Dragonity Duxot. Képességével társul hozzá Falanc a temetőből, Falanc képessége viszont legyen speciálisan a tér felett. Ja, ezt a taktikát ismerem. Most szinkroidézni fogsz. Nem, Bence, nehogy azt hidd. Nem szinkroidézek. Tudod, harcoltam egy Lehel nevű párbajozóval, és pár dolgot tanultam. Link idézek, felhasználom őket link materiálként. És így link idézek, Dragonity Knight, Romot képességével, meg a
Paklimból a kezembe kapok egy Dragon Revive. Mi? Neked is vannak Link szörnyeid? Majd aktiválom is a mezőlapomat. Dragon Revive. Majd aktiválom a Dragon Revive képességét. A kezemből kidobom a Wildstone of Legend-et temetőbe, így a Paklimból kidobok egy Eclipse Valiant a temetőbe. Eclipse Valiant kivon egy Darkness Metal Dragon a Paklimból, plusz, és így kapok egy hósárkányt a kezembe. Majd kijátszom a Trade-int, így kidobom a hósárkányt és húzok 2 új lapot. Akkor kezdjük. Kivonom Eclipse Valiant a temetőből, így lejön Collasser. Mivel kimondtam a temetőből, ezért visszakapom Darkness Metal Dragon a kezembe. Kivonva Collasser Pentet, lehívom Darkness Metal Dragon, képességével a temetőből visszajön Wildstone. A kettőt használom Link materiálként, és lejövök még egy robódus. A Wildstone miatt kapok egy hósárkányt a kezembe. De még nincs vége a Link idézésnek. Most ezt a 2 Link materiált felhasználom, és lejövök Darkness Metal Dragon, The Dark Steel Dragon. De még nem végeztem. Kijátszom a varázslapomat, One for One. A One for One-nak kidobom a Wildstone of Ancients, így lehívom Maiden of the Ice of Wood a Paklimból. Ezután használom Darkness Metal képességét, és a kibont Eclipse Valiant visszahozom a kibont lapok közül. Szetelek egy lapot, majd a köröm végén az Ancients miatt a Paklimból lejön a harmadik hósárkány a térfelet. Mutassanak tudtam. Akkor él! Kijátszom a Hieratic Seal of Convocation, és így a kezembe veszem a pakliból Death Knight-ot. Kijátszom a Destiny Draw-t, kidobom a kezemből Malicious-t, és húzok 2 lapot. Látom, te sem mondtál még le a Destiny hírókról. Mivel neked van szörnyed a pályán, nekem pedig nincs, így megidézem speciálisan Death Knight-ot. A kezemből kidobom Galaxy Ice Photon Dragont a temetőbe, így a kezemből megidézem Galaxy Soldier. Galaxy Soldier képességét használva pedig kapok még egy Photon Dragont a paklimból. Kijátszom a Trade-int, kidobom Galaxy Ice Photon Dragont, majd húzok 2 lapot. Aktiválom a Monster Gate-et, így beáldozom Death Knight-ot, és a paklim tetejére húzok egy lapot, ha szörny, megidézhetem. Ez egy Cloud Dragon, úgyhogy megidézem, és mivel feláldoztam Death Knight-ot, ezért egy Hieratic Seal of the Sun Dragon Overlordot a pakliból megidézhetem. Majd feláldozom Cloud Dragont, és így a temetőbe visszahozhatom Photon Dragont. Kivonom Malicious-t, és így megidézek egyet a pakliból védekező állásba. És most a 4 szörnyemet Link materiálként felhasználom, és Link idézem Saryuják, the Skull Dreadet! Majd használom Saryuja képességét. Húzok 4 lapot, és az egész kezemből 3-at visszakeverek a pakli aljára. Kijátszom a Galaxy Zero-t, visszajön Galaxy Expedition pályára, majd kijátszom a Galaxy Expedition, itt Galaxy Brave is lejön a pályára a paklimból, majd overlayezem őket, és itt lejön Galaxy Cyber Dragon. Letacsolok róla egy materiált, és így átveszem az irányítást a hósárkányhoz felett. Hósárkányom? De hát nem is tud fel támadni. Kijátszom a Tempestrót, feláldozom a hósárkányodat, és húzhatok 2 lapot. De még nincs vége. Cyber Dragonra overlayezem Galaxy Ice Full Armor Photon Dragon. Használom a képességét, letacsolok egy materiált, és elpusztítom a Darkness Metal Dragonodat. Állj! Nem hagyom, hogy elpusztítsd. Aktiválom a legfőbb lapon Dimensional Guardian, vagyis Darkness Metal nem pusztult el csata vagy effektek által. Szép mentés, de emiatt most nagyon sok jelpontot fogsz veszíteni. Nem baj. Nem hagyhatom, hogy Darkness Metal elpusztuljon. De még nem ez a legerősebb Galaxy szörnyem. Full Armor Dragonra overlayezem Number 95 Dark Master Dragon. Aktiválom Dark Matter képességét, kidobom a paklimból Labradori Dragont, Red Ice Darkness Metal Dragont és a másik Photon Dragont, így neked 3 szörnyet ki kell vonnod a pakliból. Aktiválom Dark Matter másik képességét, leveszek róla még egy materiált, így ebbe a körbe 2-szer támadhat, és kap plusz 300-at Saryuja miatt. És még nem végeztem. Van egy szörnyem, amit már nagyon régen nem láttál. Saryuja másik képessége miatt megidézem speciálisan a kezemből Rebons, majd kivonom a másik Malicious-t, és a harmadikat megidézem a pályára. Üdvözöld újra, te Dragonás minden! Remélem észrevetted, hogy normál idézésem még nem volt. Tehát normálban megidézem Blitz hívást, hozza képességével a másikat, és így a 2 tunnelrel és Red Dragonás minden megidézem a legerősebb szörnyet. Red Nova Dragon! Red Nova minden tunnelért kap 500 támadó pontra a temetőmben, plusz Saryuja képessége miatt 300-at, így a támadása 5800. Hála neked, Darkness Metal Dragon nem pusztulhat le csatába, így 3-szor fogom megtámadni. Red Nova, támad meg Darkness Metal! Number 95, támad meg! 2-szer! Szép volt, Bence. De még nincs vége. Az MTS-be kijátszom a Super Rejuvenation. Vagyis minden sárkánynyira, amit kidobtam vagy feláldoztam, húzhatok egy lapot.
Tehát húzok 4-et. Jöhetsz. Akkor én jövök. Húzok. Kijátszom a trade-int, kidobom a hósárkányomat, és húzok 2 új lapot. Ezért mentettem meg Darkness Metát. Képességével visszahozom Duxot temetőbe. Overlay-zem a Blitzfire-nel, és lejön Daikus Fire-nel. A Blitzfire ment a temetőbe, ezért Chaos Dragon kivonom a paklimból. Ezután Daikus Fire képességével 3 szörnyek kiszikevelnek a temetőből a paklimba, és így húzhatok egy lapot. És ki is játszom a húzott lapot, Dragon Smearról. Remélem készen állsz, Bence. Kivonok 3 hósárkányt a temetőből, és így leívom. Blue Eyes Ultimate Dragon! A régit? Nem is a Neo Blue Eyes hívod le? Idővel megtudod. Neo Blue Eyes valóban erősebb, de ő rá nagyobb szüksége van most. Feláldozom Maiden with Ice of Blue, Daigus Emerald, és így megidézem az új hósárkányomat. Blue Eyes Solid Dragon! És használom is Solid Dragon képességét. Negálja a Red Nova képességét, vagyis 2000-re csökken a támadása. A csatadnak hála, Darkness meg már nem tűnt el csodában. Blue Eyes Ultimate Dragon, üzen Under Control! Majd a köröm végén az utolsó lapomat tetem. Jöhetsz! Én jövök. Húzok. Megidézem normálba eszetet, majd fel is áldozom, megidézem speciálisan szint. És feláldoztam Laborus Dragon bejön a temetőmből a pályára. A 2 szörnyemet szinkronidézem, és megidézem Ultimate Tolkien! Majd használom a képességét, az extra megidézek még egy Red Dragon Archfitet. A kezemből használom szinkrorezonátor képességét, és megidézem a pályára. Szinkronezonátort és Red Dragon Archfitet szinkrozom, és megidézem Hot Red Dragon Abyss. Hot Red Dragon Archfit Abyss képességével megállom a Dimensional Guardianodat. Most már el tudok pusztítani a lelhetmetátat. Szetelek egy lapot. Red Dragon, üsd a Darkness Dragon! Solid Dragon, üsd a Solid Dragon! Állj! Aktívan lefolyom a tomat! Shift! A támadás átmegy a Blue Eyes Ultimate Dragon. Ez Blue Eyes Ultimate Dragon. Ez szép mentés volt. Jöhetsz. Bence, élvezem ezt a párbajt, remélem te is. Húzok. Aktiválom a Magical Plan, vagyis elküldöm a negált csapdalapomat, vagyis húzhatok 2 lapot. A temetőmből kivonom Darkness Metát, mint Dark szörnyet, és Equifire-t, mint Light szörnyet, és lehívom Light Pulsarot. Ezzel kivontam Equifire-t, így a kivont Chaos Dragont a kezembe kapok. Blue Eyes Ultimate Dragon, ügyre Dragon! Solid Dragon, ügyre Dragon! Light Pulsar Dragon, támadj direktbe! Állj! Call of the House! Visszaadom Dörlöm a támadást. Rendben. Akkor szetelem az egyik lapomat. És jöhetsz. Én jövök. Húzok. Ideje lesz befejezni. A legerősebb szörny. Aktiválom Red Dragon képességét és visszajöttem a Red Nova Dragon! Ez a támadás végezni fog veled. Red Nova Dragon, üss ki Blue Eyes-t! Látod, Bence? Megint csak támadsz, mert nyerni akarsz. De elfelejtetted, mitől kapták el legutoljára? Honest! Visszamegy a támadás. Ne! Már megint Honest! A francba túl türelmetlen voltam. Rendben. Egy napot szetelek, Red Darkness pedig befordítom védelmi állásba, mert még nem támadott. Te jössz. Látod, Bence, óvatlan voltál. Fejezzük be. Húzok. Aktiválom a Pot of Desire. És a pakin tetejéről 10 lapot kivonok, és készültetok 2 újat. De még nem fejeztem be a húzást. Kijátszom a trade-int, kidobom Chaos Max Dragont, és húzok még 2 lapot. Majd kijátszom a Pot of Everrise. Pot of Everrise. Vagyis 5 lapot visszakeverek a temetőmből a paklimba, és húzok még 2. Utána kijátszom az Advance Draw-t, feláldozom Solid Dragon, és húzok még 2 lapot. Majd aktiválom a polymerizációt. Összeolvasztom a kezemben lévő Blackluster Soldier Blue Eyes Ultimate Dragonnal, és így megidézem a legerősebb szörnyemet, Dragon Master Knight! Most már értem, ezért nem a Neo Blue Eyes hívtad le. Ügyleregáltál a támadom. Dragon Master Knight! Támad direktbe, Bencé! Állj! Call of the House! Visszajön a Galaxy Blade-et! Galaxy Blade megkapja Dark Matter támadását, vagyis 4000-et. Nem baj, támadj! Állj! Aktiválom kezemből Galaxy Tyranno képességét, megidézem a pályára, vagy overlépezem őket, és megidézem Number 62 Galaxiát Prime Photon Dragon! Visszavonom a támadást. Szép mentés volt, Bence?
De most szettelek. 3 varázs csapdalapot. És te jössz. Én jövök. Legyen ez a kör az, amikor befejezzük a játékot. Aktiválom a Beginning of the End-et. Ha 7 vagy több dice szörnye van a temetőbe, 5-öt kivonok belőle és húzok 3 lapot. Aktiválom a Stamping Distraction. A jobb oldali setupot elpusztítom. Akkor csinálom is. Snowman Effect. Vagyis Lightpulsar Dragon megkapja a Dragon Master Knight támadását. Viszont nem támadhat ebből a körbe. Hiába csináltad. 500 életpontot akkor is vesztesz. Tudom. Lélegál nem tud megtámadni Lightpulsar Dragon. Akkor kezdődhet a végső támadás. Én nem veszíthetek. Number 62. Támad meg Dragon Master Knight-ot. És aktiválom a varázslapomat, a Concentrated Torrentet, vagyis megkapja a szörnyem a védekező pontjait támadóként, vagyis 7000 lesz neki. Én meg csinálom a Soul Strike-ot. Vagyis, mivel az életpontom 4000-nél kevesebb, ezért Dragon Master Knight kap 4000 plusz 250 támadó pontot. Így már 9250. Számítottam, hogy meg fogod növelni a szörnyet támadó pontját. Készültem is rá. Offerings for the Doom. Elpusztul a szörnyed. Ez is kijelölhető Bence. Elpusztul Dragon Master Knight, aktiválom utolsó lapot. Loop of Destruction. Vagyis elpusztul Number 62, és mindketten szerződünk 500-at. Szóval ez volt a terved? Hogy dönted erre hoz ki a meccset? Igen. Látod, ezt akartam bebizonyítani. Egyikünk se nyert, mégis jó meccs volt. És már készen állsz a versenyre. Nagyon jó paklid van. Kösz szépen. Menjünk vissza a való világba. Hát Bence, akkor mindent megtettem. Sok sikert a bajnoksághoz. Kösz. Várj Tamás, te nem fogsz indulni a bajnokságon? Hello Tamás, rég hallottam felőled. Gondoltam beköszönöm, csak hogy tudj róla. Az összes árnyátékos mozgósítottam. Az árnyékháború elindult. Bence! Egy ánypárbajozó? Ez gyors volt. Micsoda? Várj, én nem vagyok párbajozó. Geri vagyok. Geri, de ész egy portálra jöttél át, nem az ányvilágból? Ezt bonyolult lenne elmagyarázni. Egy másik dimenzióból jöttem, és egy barátomat keresem itt. Értem. Nekem viszont figyelmeztetnem kell a barátaimat. De ha már itt vagy, neked is mondanék valamit. Hallgatlak. Hamarosan ánypárbajozók lepik el a környéket. Hogyha valóban egy barátodat keresed, akkor siess, és segíts neki legyőzni őket. Rendben, köszönöm a tippet, de a neved még nem is mondtad. Ó, tényleg, a nevem Tamás. Örültem a találkozásnak, Geri. Szintúgy. Alexander, indulj, és szerezd meg nekem az istenkátyákat, miért Tamás idején. Rendben, Darkness Mester. Indulok az istenkártyák őrzőjéhez. Te meg legyél készenlétben. Ha Alexander elbukik, éld fel a kapuőrző, a szentes fiatal. Szóval Darkness fadat üzent nekünk? Igen, az összes megmaradt árnyjátékos mozgósította. Mi a terved, Tamás? Ideje megállítanunk Darkness-t. Egyszer és mindenkorra. Mégis hogyan? Annól legyőztük az ánybajnokságon. Most visszatért és mégis átvette felettel az irányítást? Pontosan. Hiába győztük le a mi világunkban, az ányvilágban mindig újjáéled. Ugye nem azt akarod mondani. De átmegyek az ányvilágba, és ott legyőzöm végleg. Veled megyek. Valószínűleg több mindenkivel is meg kell küzdenünk. Bence, vagy már olyan jó játékos, mint én. Ketten valóban több esélyünk lesz. De remélem tudod, ha átmegyünk az ányvilágba, és veszítünk, onnét soha többet nem térünk vissza. Tudom. Akkor is veled megyek. BZ visszatérhetett már a bázisra? Rendben, srácok. Én majd a főhadiszállással fogom az embereimet mozgósítani. Darkness támadást indított minden párbajozó ellen. A mi feladatunk megállítani és megvédeni a civileket. Rendben, uram. Rajta leszünk. Én elmegyek a védelmező kapujához. De kérem, hadd tartsunk önnel. Nem, egyedül megyek. Ha bármi történik, nekem jelentsenek. Úgy lesz, uram. Hú, és mégis, hogy találjuk meg Darkness-t? Mivel már nagyon sokszor megszállt, ezért van köztünk egy kapocs, ami elvezet hozzá. Hogy érted? Tudod, a két világ között van egy rés, ahol a leggyengébb az átjáró. Ahol átjött múltkor és legyőztük? Pontosan, a régi párbajterünket. Oké, oda kell mennünk.
Bézé, azt hittem valami erős párbajozót küldenek ellenem. Veled kell, hogy beérjen. Mit keresel itt, Alexander? Ne játszd rá. Tudom, hogy ez a portál vezet az istenkártyák őrzőjéhez, Smirkóhoz. Szóval Darkness vissza akarja kapni őket. Jól sejtettem. Pár emberemet már beküldtem, hogy puhítsák meg. Én meg majd kivégzem. Azoknak az embereinek már vége? Cypher Andre. Jó, hogy itt vagy. Legalább le tudom tesztelni az Extra Link paklimat. Mert én vagyok a link idézés mestere. Nehogy azt hidd, hogy legyőzhetsz. Már sokkal jobb vagyok, mint régen. Párbaj! Mármint árnypárbaj. A vesztes nem fog visszatérni. Akkor játsszuk le ezt. Párbaj! Remélem készen állsz megküzdeni a link idézés mesterével. Párbaj! Én kezdem. Szetelek 3 lapot. Aktiválom a Pot of Desire. Kivonok 10 lapot. Meghúzok 2. Aktiválom Bogo. Válasz egy lapot a kezemből, én azt kidobom a temetőbe. A bal szélső lapot választom. Mivel Nessit választottad, így kidobom a temetőbe. Ezért speciálisan leívhatom Ogopogot. Mivel megidéztem Ogopogot, így húzhatok egy lapot. Nessi a temetőbe került. Így a kezembe kapom Jackalobot. Mivel Jackalob a kezembe került, válasz egy lapot a kezemből, A jobb szélső lapot választom. ez pont Jackalob. Mivel Jackalob a temetőbe került, így képességével a pakliból megidézett egy Bigfootot. Nessi képességét aktiválom. Válasz egy lapot a kezemből. A bal szélső lapot választom. Ez Chupacabra. Chupacabrát kidobtam, megidézem Nessit, és húzok egy lapot. Az első Nessit megidézem Chupacabra képessége miatt. Kidobom a temetőbe a 2 Nessit és a Bigfootot. És így link idézéssel megidézem World Theological Dynasty. Ez még csak a kezdet. Te jössz. Jövök. Megidézem Upstart Golden Ninja-t. Kidobom a kezemből Distraction Sword Memories-t. És megidézem a deckemből speciálisan Ninja Grandmaster Hanzo. Hanzo képességével a paklimból kezembe veszek egy Aqua Armor Ninja-t. Upstar Golden Ninja-t és Hanzo Link materiálként temetőbe küldöm, és link idézem Ninja Grandmaster Saizo. Saizo képességével a deckemből leszetelek egy Ninja notebookot. Aktiválom is a setupomat, kidobom a temetőbe az Aqua Armor Ninja-t, és leszetelem Armor Ninja Rust Mister. Majd kivan a temetőből Upstar Golden Ninja-t és Hanzót, mert egy Light és egy Dark szörnyek, és megidézem Blackmaster Soldier Invoke of the Beginning-et. Odaidézem, ahova Saizo mutat, így Saizót nem lehet megtámadni, vagy képességgel célozni. Blackluster, támad meg Alexander szörnyét! Kidobom a kezemből az Invoke of Chaos, így Blacklusternek menni a támadási 1500-zal. Állj! A támadásodnál aktiválom Phantom Knight Swords-t. És így a szörnyen 800 támadást kap. Szetelek egy lapot, és te jössz. Állj! Aktiválom Skateboardot, és a köröm végén kapok 4 bárát. Húzok egy lapot. És most megtudod, hogy mi az az Extra Link, amit csak a mesterek tudnak megcsinálni. Felhasználom Ogopogot, és az egyik tokenemet, hogy link idézzel Knightmare Phoenix. Phoenix képességével kidobom Phantom Knight of Ancient Cloth, és így elpusztítom az egyik ninja lapodat. Mivel Phoenix és Worldgear össze vannak kötve a link által, így csak csatában nem pusztulhatnak el. Így húzhatok egy lapot. Aktiválom a Danger Zone. Húzok 3 lapot. Kidobom Movement és Phantom Knight of Danger Force-t. Mivel Mothman a temetőbe került, így mindegyikünk húz egy lapot. Majd én kidobom a temetőbe Csucsinokot. Jó.
Akkor jön a második Aquarmor Ninja-mat dobom a temetőbe. Megidézem Csucsinót. Az egyik bárányomat feláldozom, és Link idézem Linkurigot. Linkurigót és Csucsinókot feláldozom, és Link idézem Binary! Kivonom a temetőmből Phantom Knight Sword, és megidézem Cloakot. Egy tokent és egy klótot feláldozok, és lehozom Nightmare Cerberus. Cerberus képességével kidobok egy Bigfootot a kezemből, és így elpusztítom BZ Blackbusterét, és húzok egy lapot. Mivel kidobtam Bigfootot, így elpusztítom Size-ot. Hi! Aktiválom a Ninjutsu Art Mirage Transformation-t. Vagyis felállom a Size-ot, és temetőből megidézem Ogomogó védelmi állását. Kezemből lehívom feláldozom a bárányomat, és lehívom Linkuribót. Linkuribót és a Bootsot feláldozom, és speckó idézem Undertalk Taker-t. Kivonom a Gloves-t, így kidobom a Blades-t, majd kivonom a Blades, és visszajön a Boots. Feláldozom Undertalk Taker-t és a Boots-t, és speckó idézem Nightmare Unicorn. Te vagy az első, aki láthatta az extra linket. De azt tudnod kell, hogy World híren kívül az összes többi nem pusztulhat el csatában. Aktiválom Unicorn képességét. Kidobok egy Miss Claw-t, és így neked BZ, vissza kell keverned a pakliba egy ninja. Ogomogó viszont még elpusztul. Én pedig húzok egy lapot. Ez azért van, mert Unicorn és Cerberus benne vannak az extra linkben. Vörgi, támadj direktbe! Cerberus és Sorcerer, támadj direktbe! Támadj Unicorn! Állj! A temetőből kivonom Aquarmor Ninját, és megállítom a támadást. Lépj ki fel, Link! Kivonom a másik Aquarmor Ninjámat is. Márzik van, hogy túlélted. Szetelek egy lapot. Jöhetsz. Hiába hoztad létre az extra linket. Meg fogom törni. Aktiválom a Monster Reborn. És temetőből visszahozom a Lackluster Soldier Evil of the Beginning-et. Aktiválom a képességét, és kivonom a Binary Sorceress-t. Micsoda? Ezzel így megtöröd az extra linket. Ezért szetelek egy lapot, és te vagy. Én. Unicorn képességé miatt 3 napot viszont. Aktiválom Thunderbird-et. BZ, választanod kell a kezed. A bal szélső lapot választom. Ez egy sword. Kidobom. Majd visszahozom Thunderbird. Bird, támad meg Blackluster Soldier! Aktiválom a Rivalry of the Warlords-ot. Vagyis mind a ketten csak egy típusú szörnyet irányíthatunk a pályán. Minden más le kell küldenünk a pályáról. Nem baj. Bird vagyok a pályán. A Bird így is elpusztítja a Blackluster-t. Szetelek egy lapot és jövök. Én jövök. Aktiválom az Armored Visual Alchemy, vagyis elküldöm Doomfokot a temetőbe, és húzok 2 lapot. Majd aktiválom a Pot of Desire, legkevből 10 lapot kivonok, és húzok 2 lapot. Játszom a Water of Life-ot, és visszahozom a Blackluster Soldier-t a temetőből. Játszom a Polarity. Mivel a temetőben csak warriorok vannak, ezért minden warriornak menő 800-al a támadása. Blackluster, üsd le a szörnyét! Mivel leütötte a szörnyet, ezért használom a képességét, és támadhat még egyszer! Állj! Aktiválom a csapdalapot, és lehozom Brigantot. Akkor nem ütöm le. Így most csak warriorokat idézhetsz meg. Nem baj. Szetelek egy lapot, és te jössz. Húzok, aktiválom a Godfall Brigatot. Így. 3 szörnyet visszakeverek a paklimból, és 2-szer húzhatok. Viszont nem támadhat. Aktiválom Danger, Excitement, Mystery. És így kidobom a 3. Bigfootomat. Majd kezembe veszem Jackalot. Mivel Bigfoot kikerült a temetőbe, így elpusztul az a mocskos Rivalry of the Warlords. Aktiválom Jackalot képességét.
Válasz egy lapot, Bézi. A jobb szélső lapot választom. Ez Jackalope. Mivel temetőbe került, így leíthatom a harmadik messzi. Sajnos mivel nem támadhatok ebbe a körbe, így te jössz. Én jövök. Aktiválom a Pottos Extravagantot, kivonok az extra deckemből 6 random lapot, és húzok 2 lapot. Jó, így van. Aktiválom Blackluster képességét, és kivonom Nessit a játékból. Állj! Aktiválom a szuperkolonzót és összeolvasztom Nessit és a Brigandot. És így megidézem Starwing, Venom, Fusion Dragon. Aktiválom a képességét, és megkapja Blackmaster támadását, és így lesz neki 5800-as támadása. Megnézem Upstar Golden Ninját, a temetőbe kidobom Mirror Force-t, úgyse tudjuk használni. A deckemből megnézem Masked Ninja Ebishu képességével visszaküldöm a szetelt a varázscsapdalapodat a kezedbe. A 3 szörnyemet felhasználom link materiálként, és megidézem a legújabb szörnyemet, Blackluster Soldier, the Chaos Soldier. Aktiválom a szetelt Prologue of the Distraction Swordman. Vagyis a deckemből a temetőbe dobom Buster Blade-et és Dragon Buster Distraction Swordot, így az extra deckemből megidézem Buster Dragon. Aktiválom a Distraction Sword Memory, és a temetőből kivonom Buster Blade-et és Dragon Buster Destroyer Sword, és húzóidézem Buster Blade-et és Dragon Destroyer Swordman. Mivel Starwing Venom egy sárkány, ezért elfordul védelmibe, és negálja a képességét. Blaster Blade-et, támad meg Starwing Venom, Buster Dragon, üsd direktbe! Blackluster Soldier, üsd ki Alexander! Ezek szerint legyőztem a link idézés mesterét? Jó voltál. Mehetsz tovább. Én viszont itt maradok az árnyvilágban. Többet ne állj az utunkba. Na, ideje megkeresni Smirkót. Greift an, meine Monster! Hát ez meg milyen szörny? Na jó. Rendben, megidézek! 5 szörnyet! Támadjátok meg! Ezt nem lehet elpusztítani. Oh, Smirko. Alles in Ordnung? Tut mir leid, mein Freund. Normalerweise ist dies nicht meine Art, Hallo zu sagen. Aber nachdem ein paar ungebetene Gäste in mein Schloss eingedrungen sind in der Vergangenheit, war ich selber gezwungen, ein paar Wächter um das Schloss herum aufzustellen. Es ist kein Problem. Ich freue mich, dass dir gut geht. Vorsetzt die Beschützung die Gott der Karten. Ich werde mein Bestes für sie tun. Du kannst auf mich zählen. Ich muss gehen. Tschüss! Pass auf dich auf, Besi. Ő egy ányfájbajozó? Nem, ő Lehel. Múltkor vele párbajoztam és megtanulta a link idézést. Ő az. Még egyszer ne próbáld megölni Tamást! Azt hiszem, hogy ezt megérdemeltem. De örülök, hogy épp veletek futottam össze. Egy sereg ánypárbajozó van a nyomomban. Te is Darkness keresed? Darkness vissza akarja kapni a Borrello dragonját. Annak idején Alexandertől kaptam, így azt érzi, hogy jobb szerint az övé. Pihenj el, ezeket legyőzzük mi ketten is. Nem. Ez az én harcom is. 3-on együtt legyőzhetetlenek vagyunk. Támadás! Tamás,
Ha ennyi árnypárbajozó van errefelé, Az azt jelenti, hogy itt van Darkness eltekeje. igen, keressük meg! Tamás! Annak idején te is nekem adtad a 4. hósárkányodat. És hogy látom, jó helyre kerül. Köszönöm. De itt az ideje, hogy viszonozzam a szívességet. Ha valóban Darkness ellen fogtok küzdeni, ennek a lapnak jó hosszát fogjátok venni. És Mirko küldte nekem az istenkártyák körzőjét. A legerősebb hósárkány fúzió. Köszönöm, Lehel. Sok sikert, srácok! Állítsátok meg Darkness egyszer és mindenkorra. Úgy lesz. Óbis! Hát te, hogy kerülsz ide? Bár ne haragudj, de nem a legjobbkor érkeztél. Egy nagyon furcsa impulzust érzékeltem a dimenziótok felől. Ne haragudj, de most nem érdekelnek ezek a high-tech cuccaid. Felidegesít az, hogy soha nem elég erős a paklim ahhoz, hogy bizonyítsak vele. Mi? Miről beszélsz? Hisz nagyszerű párbajozó vagy. Dehogy vagyok! Most kaptam ki BZ ellen is, pedig ő aztán nem a legveszélyesebb közülünk. Jaj, haver, hát szerinted nekem hányszor kellett kikapjak az utam során? Látod, én is nagyon sokszor éreztem, hogy esélytelen, hogy belőlem legyen valaha is valaki, de azt ne felejtsd el, hogy múltkor is mennyire hősiesen kiálltál nálunk bátran a csatatérre. Végül is, talán igazad lehet. Elvégre nagyon sokszor húzok szarul. De egyébként miért üres a dual disked? Ó, ha már így kérded, eldobtam azt a szarhaszontalan paklit, de emiatt ne aggódj. Mindig 2 van nálam. Most már értem. Ez meg mi? Basszus, el is felejtettem mondani, hogy mikor beestem hozzátok, találkoztam Tamással. Nem ő az, akiről meséltél? De pontosan, és miről beszélt? Azt mondta, hogy nagy veszélyben van mindenki, mert párbajozók lepik el a világotokat. Hogy micsoda? Te, Óbis, mit kell tudni amúgy ezekről? Én most hallottam róluk először. Általában könnyű elintézni őket, de vigyázz, akad köztük egy-két igazán szívós. De hát, csak van valamilyen forrása ennek, ahonnan kiindulnak? Ha Tamás és Bence tudnak róla, ők már nyilván elindultak arra felé. Mi csak annyit tehetünk, hogy elrendezzük azokat, akik ide tévednek. Értettem. Hát akkor én bele fogom adni minden erőmet. Várj! Mi ezt már máshogy intézzük. Óbis! Árnyjátékosok támadnak mindenütt! Szükség van a segítségedre! BZ, most nem alkalmas, épp árnyjátékosok ellen párbajozunk. Merre vagy? Küldjek segítséget? Nem kell. Itt van velem egy másik dimenzióból jött barátom. Mi van? Ezt most hosszú lenne elmagyarázni. A lényeg az, hogy megoldjuk. Végre Zoli csapdába ejtettelek ebbe a VR arénába. Ez meg mit jelentsen? Hol vagyok? Az egyik legerősebbel akartuk kezdeni, ezért itt és most megállítalak. Sok sikert. Ha kell, egyedül legyőzöm az összes árnypárbajozót. Várjunk csak, hiszen te is árnypárbajozó voltál régen, nem? Tévedés. Darkness átvette felettem az irányítást, hogy őrizzem Slifer-t. De sose tartoztam közétek. Akkor készülj, Zoli! Mert Darkness mester olyan paklit adott, amiben Óbis és Bence lemásolt lapjai vannak. Könnyedén legyőztek. Más lapjaival akarsz nyerni? Ezt meg főleg nem fogom hagyni. Intézzük el gyorsan. Párbaj! Akkor... párbaj! Na akkor mutasd meg, mit tudsz. Kezdj! Te! Hát jó, de akkor ezt meg fogod bánni. Kijátszom Reinforcement War és kikeresem a pakliból Photon Flash-ot. Mivel nincs zöld a térfelemen, ezért leívom speciálba Photon Flash-ot. És így a kezemből speciálisan lejöhet Photon Flash. És ezért kikereshetem a paklimból Bence Galaxy Eyes Photon Dragonját. Ezek tényleg Bence lapjai. Igen, Darkness mester bárkinek alapjait le tudja másolni, akivel valaha árnyjátékosok harcoltak. Photon Orbital társítom Venice ellen, és le is küldöm a temetőbe. Így a kezemben kikereshetem Photonnál. Akkor jöhet egy kis link idézés. A 2 szörnyemet felhasználom link materiálként. Majd megidézem Galaxy Eyes Solar Flare-ről.
Solar Flare segítségével kikeresem Orbitát, majd kidobom Galaxiázt, és megidézem Soldier. Ezért keresek még egy. Majd lehívom normálba Galaxy Knight. Meg képességével a temetőből visszajön Galaxiáz Protonra. Kidobom Orbitát, és így lehívom a második Soldier. Akkor ideje lehívnom Óvis lapját is. A két Soldier overlay-ezem, majd megidézem Cyber Dragon. Óvis Cyber Dragonja is nálad van? Itt még nem ér véget. A mester a másik lapját is lemásolta. Novára ráidézem Infinity. A két level 8-as szörnyemet is overlay-ezem. Majd lehívom Number 97 Rakubil. A képességével kihívok egy exit szörnyet az extra paklimból, majd társítok alá még egyet. És megidézem Number 38 Hubharplinger Dragon Titanic Galaxy. Így most két szörny is van a térfelemen, ami megállja a lapjaidat. Sok sikert, te jössz. Rendben, akkor én jövök. Kezdésnek kijátszom Set Rotation. Ezáltal egy pályalapot kijátszhatok nálad és magamnál. Állj! Number 38 megállja a varázslapodat, és becsatolja maga mögött. Jó, akkor próbáljunk ki valami mást. Mivel neked több szörnylapod van, mint nekem, ezért speciálisan lehívom Dino Wrestler Pankratopsot. Őt leküldöm a temetőbe, ezáltal elpusztítom Cyber Dragon Infinity-t. Állj! Használom Infinity képességét. Kiveszek mögül egy materiált, ami megállja a szörnyet képességét. És akkor megidézem normálba Saulity Oviraptort. Használom Oviraptor képességét. Állj! Használom S-Boston képességét, amivel törlök a te szörnyed képességét. Állj! Kidobom a kezemből Misera Neosaurus, így a térfelemen lévő dinoszauruszokra nem hatnak a lapjaim. Micsoda? A dinoidra nem hatnak a képességeim? Oviraptor képességével a kezembe vehetem Overtex Quartus. Jó, temetőből kivonom Michellát, Pakliból pedig lejön egy Animadormed Archosaurus. A képességével elpusztítja a kezemből Babycerát, a Pakliból pedig veszek egy Double Evolution Field. Babysera hoz maga helyett egy másikat. Leküldöm a temetőbe Archosaurus és linkidézem Linkulibot. Oviraptor elpusztítja Babycerát, hogy a temetőből visszahozza Archosaurus. Zera lehív egy Jurakhajót, két szörnyet pedig felhasználom linkidézésre, és megidézem Paklibraxot. A képességével lehívok a Pakliból egy Mecha Phantom Beast Olion. Paklibraxra linkidézem Linkot, és mivel Link 2-es volt, ezért kapok 2 darab 1-es szintű token. Majd az egyik tokent feláldozom, és visszahozom a temetőből Linkulibot. Linkulibot és Linkrost felhasználom linkidézéshez, és lejön Union Carrier. Akkor most ideje szinkronidézni. Oliont és egy tokent felhasználok szinkronidézéshez, és lejön Marshall Metal Marcher. Marcher visszahozza a temetőből Jurak Aleot, Olion pedig készít egy level 3-as token. A 4 szörnyet felhasználom szinkronidézni. És lejön Drogosaurus Artemis. Mivel 3 nem tuner szörnyet használtam fel, ezért húzhatok 3 lapot a Pakliból. A második képességét használom, ezáltal 2 lapot kidobok a temetőbe, és elpusztítom Number 38-at. Most pedig jöjjön a legerősebb szörnyem! Kijátszom Double Evolution Field! Kivonom a temetőből Linkrost és Archosaurus, és lejön a Paklimból Ultimate Conductor Tyrannos! Union Carrier képességével a Pakliból társítom Overtex Quatlost Tyrannosszal, így 1000-rel nő az ereje. Tyranno képességével elpusztítom Metal Marcher, és ezáltal minden szörnyed elfordul védekező állásba. Viszont Linkszörny nem fordulhat el védekezőbe. Nem baj, Tyranno minden szörnyet támadhat a térfeleden, így az is el fog pusztulni. Tyranno megtámadja a 2 szettelt szörnyet! A Tyranno támad automatikusan elpusztít minden lefordított szörnyet, és minden egyes esetben sebződsz 1000 életpontot. Tyranno leüti Solar Flare, Drogosaurus és Carrier pedig megtámad direktre! Te rohadék! Hát... ennyi volt. Ez is a terv része volt. Engem legyőzhettél, de ez volt a terv, hogy a többiek addig ide érjenek. Hát jó,
Én ezt bármeddig tudom játszani. Itt a vége, Zoli. Zoli! Zoli! Hallasz? BZ, mi az? Összecsatlakoztattam a Dual Disk-et a többiekével. Akkor bárhol! Bárhol! Deus. Na most véget. Ez lehetetlen! Hogyan? Jelenj meg, Salamandre! Pyro Phoenix! Megint a Goldkeeper! Giant! Firewall Dragon Dark Fluid! Shooting! Quasar! Cypher Dragon! Támadás! Los, Emmes! Mach sie endgültig fertig! Tyranno! Támadás! Ennyi volt? Halló! BZ most szólt. Világszerte összefogtak a párbajozók az árnyátékosok ellen. Ki vezeti az ellenállást, ha BZ a Pörri szálláson van? Zoli. Zoli vezeti az ellenállást. Nagyszerű. Akkor már csak rajtunk múlik. Várj, Bence! Van egy tervem. Azt beszéljük át, mert átlépjük a portálon. Darkness, mintha megváltozott volna. A kapuőr vagyok. Mielőtt beléptem Darkness nagyúr arénájába, egy kihívást kell teljesítenetek. És mi lenne az? Le kell győznöd mindhárom Sacred Beast-et. Ahhoz előbb le kellene hívnod őket, nem? Azt csak bízd rám. Szóval akkor te ilyen büdzsés Mirkó vagy? Nincsenek meg az istenkártyáitok, és ilyen utánzatokkal villogtok? Szóval, ki szeretne először elvérezni egy ágypárbajban? Tamás, ezt elintézem én. Hogy gyűjtsd az erődet, a Darkness ellen nincs határa. Nem, Bence. Emlékezz, mit beszéltünk meg. Te tartalékold az erődet, én meg elintézlek 2 kör alatt. Igen nagyja vagy magadtól, de ne feledd, itt az árnyékvilágban minden bekapott sebzés valós. Jó, akkor mutasd, mit tudsz. Kapuőrző. Rendben, akkor párbaj! Jó, akkor kezdte. Akkor én kezdek! Kijátszom Turbine from the Underworld-ről, és a képességével a pakliból megidézek egy Untrained Soul Requiem, utána kijátszom 2 varázslapot, Pinpoint Landing és Stupid Sword. Utána aktiválom a kezemből Orua képességét, elpusztítom a pályán lévő Requiem, hogy utána megidézhessem a kezemből a pályára. Továbbá húzhatok 2 lapot a Pinpoint Landing és a Stupid Squad miatt. Továbbá, mivel Requiem elpusztul, hívhatok a pakliból egy másik Oruát. Majd az utolsó 3 lapomat lefordítom. Én előkészítettem a köremet. Darius! Hát ez nem volt túl sok minden, így nem tudom, hogy fog lépni a Sacred Beast-eket. Én jövök. Jó, akkor kedvésnek, Cards of Consonance, kidobom a Wildstorm of Legendet, húzok 2 lapot, majd a Wildstorm képessége miatt a kezembe vertek egy hósárkányt. Aktiválva lefordított mindkét lapomat. Ebben a körben senki sem adhat a kezével a fogat, csak húzással. Micsoda? Nem használatom Wildstorm képességét? Nem baj, mert egy hósárkány már nálam van. Felmutatom, és így lehívhatom Blue Eyes alternatív hósárkányt. Majd kijátszom az Advanced Ritualát, így a pakliból egy másik kör bedobok a temetőbe, és lehívom Blue Eyes Chaos Dragon. Rendben, kezdésnek Tour Guide-ot megtámadom alternatív hósárkánnyal. Mivel fegyem elpusztul, Szupiszkód miatt húzhatok egy lapot. Chaos Dragon megtámadja Aruát. Képességével átáll támadó állásba és túl lesz a támadása. Mivel Arua elpusztul, hoztuk a pakliból egy Untrained Soul Disaster.
Továbbá, a pinpolikkal miatt húzatok egy lapot is! Rendben, a köröm végén szetelek 2 varázscsapot. Mondjuk így nehezen fogom legyőzni a Sacred Beast-eket, hogyha meghalsz, miért kijátszod őket. Te vagy. Bejövök! Aktiválom a 2 lapot viszont kapom, ásvíz csapdalapoma! Majd feláldozom a 3 csapdával, hogy megnézzem a kezemből. Újjá! Na jó, egyet sikerült lehoznod, elismerem. Úrja, annyiszor teszem távoló pontot kap, ahány folyamatos csapda van a temetőben. Továbbá, az effektjének köszönhetően elpusztítom a jobb oldalére fordított laparát. Micsoda? Aktivál... Úrja képessége miatt nem csinálhatod a csapdalapot. Jó, nem is aktiváltam. Aktiválom a kezemből a harmadik aruhát. Elpusztítom Disastert, speciálisan megidézem. A Pinpoint Landing és a Supri Squad miatt mondanom sem kell, újra húzhatok. Mivel Disaster elpusztult, kihívhatok egy másik rakját a kezemből. Továbbá kijátszom a most húzott második Supri Squadomat. Aktiválom rakja képességét, amivel elpusztítom saját magát. Az új Supri Squadban húzok egy napot, továbbá az elpusztult rakja miatt hozok a bakriból egy másik Disastert. Használom Disaster képességét, vagyis a te szörnyeidet is használhatom rig materiálként. A hósárkányodat és Disaster felhasználom rig idézéshez, és megidézem Unchained Soulful Rage-et. Ideje, hogy lehozzam a második Sacred Beast-emet, és most a 3 pincszörnyemet feláldozom, és megidézem a második Szentpestiát, Revier! De itt nem állunk meg! Feláldozom 3 folyamatos varázslapomat! És megnézem az utolsó Szentpestiámat! Gyere, háborra! Tényleg lehoztad mind a 3-at. Micsoda? Lehívta mindhármat? Révia képességével feláldozom Aponiből, hogy megkapja a távolópontjait, és így létem lesz fel! Ahol! A temetőből kivonom damage deal. Vagyis ebben a körbe minden effekt sebzés feleződ. Mivel hamar elpusztított egy szörnyedet, sebződnél 1000 életpontot. Valóban 1000 sebződik, de ne feledd! A damage deal miatt feleződik rá csak 500-at sebződök. Javier, támadj direktben! Várj! A támadásnál aktiválom a United Frontot. Vagyis még egy fósrákány kirúgom a kezemből a temetőbe, így a Raviernek 4000-rel csökken a támadása. Nem baj, végig megy a támadás! Újra! Egy támadj direktben! Elismerésem. Ez tényleg ügyes volt. Lehoztam a 3 Szentpestiát! Nincsenek szörnyek a férfeleden! Alig van életpontod! Jöhetsz! Már nincs sok értelme! Rendben. Én jövök. Húzok. Kijátszom. A Pot of Desire. Vagyis 10 lapot kivonok a paktetőről, és húzok 2 új lapot. Mivel nincs lap a térfelmen, a kezemből kijátszolok egy csapdalapot. Infinite, Impermanence, vagyis egy szörnyeret le tudom negálni. Én pedig Úriát választom. Micsoda? Akkor Úriának lenullázódik a támadása! Akkor jöhet a vége. Kijátszom utolsó lapon. Dragon's Mirror. Remélem tudod mit jelent. Kivonok a temetőmből 2 hósárkányt, egy alternatív hósárkány, a Neo végső hósárkány. Azt nem lehet! Az állatban! Rendben, most pedig ideje legyőzni. Mindhárom Sacred Beast-et. Neo Blue Eyes, User Radiant. Most pedig használom a képességét. Kidobom. Végső hósárkány temetőbe, ezért támad még egyszer. Üszi hamar. Majd még egyszer használom a képességét. Kidobom Greenburst Dragon és támad. Üzd le Úriát és fejezd be a párbaj! Rendben. Úgy érzem, akkor sikerült átmennünk a próbán. Tamás! Tamás, jól vagy? Igen, ezt több energiát vettem, mint gondoltam. De menjünk Darknesshez. Jó irányítás, de pihenj egy kicsit. Hiába győzőre fel összes ámpárbajozót. A terve így is bevált. Mit művelsz te rohadék? Elhozzád nekem Tamást, így ismét látom számon. A kapuőrző már elítéled öngyőrbe. Ahhoz előbb le kell győznöd engem. És mégis mit akarsz? Tamás nem hallga semmit.
Azt majd meglátjuk. Elintézlek egyszer s mindenkorra. Mivel ez egy ántpártól, de szabályokat én szabom. És ez mégis mit jelent? Csak is egy idézési formát használhat. Szinkron, XY, Pendulum, Link, választanak fel. Csak egy idézést választhatok? Megvan. A szinkronidézést fogom használni. Bátor döntés. De fejezzük ezt be gyorsan, hogy játszásnak lehetás nem más fel, majd elmenjek Smirkót megfelelően az Isten kártyáimat és visszatérjek, ahogy mi állítok. Párbaj! Akkor, párbaj! Akkor én kezdek. Kijátszom az Upstart Goblin, kapsz 1000 életpontot és húzok egy lapot. Majd kijátszom a rezonátort és a szinkron rezonátort a paklimból a kezembe veszem. Rendben. Én akkor csak szinkronidézni fogok. Megidézem rezonátort, miatt speciálisan leírhatom szinkron rezonátort, és mivel van rezonátor a pályán, ezért megidéztem speciálisan Wandering King Wildwindet. Majd Wandering Kinget és Red Rezonátort összeszinkronizom Red Rising Dragonnál. Red Rising Dragon képessége, hogy visszahívhatok egy rezonátort a temetőből. Így visszahívom Red Rezonátort. És Red Rezonátor képessége pedig, hogy annyi életpontot kapok, amennyi az ő támadása. Így 2100-at. Red Rising Dragont és Red Rezonátort összeszinkronizom, majd megidézem Scarlet Red Dragon Archfiendet. Majd azt is összeszinkronizom Synchro Rezonátorral, és így megidézem Hot Red Dragon Abyss-t. Mivel a Synchro Rezonátor a temetőmbe került, így Red Rezonátort visszavertem a temetőből. Csé, a körpégyig kivon, Thunder Dragon Drákot, és így keresek, egy másikat a kezembe. Szóval Thunder Dragonokat használsz. Ez kemény meccs lesz. Te jössz! Akkor én jövök. Ugye megismerem. A papírt. Kijátszom az Annulo Darkness, vagyis húzok 2 lapot, a kezemből kivonom Thunder Dragonról, és egy papírból megidézhetek egy Thunder Dragon. Most pedig jöhet. Normál idézem. Felfújó, Trikló, majd a 2 filmjet használom, végkérdéssel, és megidézem. Reproduktus. Thunder Dragon Dark nem temetődik, a papírból ki nem vezetett, a Thunder Dragonból. Mivel Triklón ki nem temetődik, ezért visszahívhatom, nulla a temetőre. Hát kitobom, Thunder Dragon temetőre, és a kitobrakok körül visszatérhet Thunder Dragonból mezőre. Használom reproduktus képesség. Aki lemutat, annak meglátjuk tematikusát. Állj! Nem tudom, mit tervezel, de Abyss Dragon negálja a képességét. Találtunk Thunder Dragon-t. Leküldöm a temetőbe, Red Dragon, helyre, Thunder Dragon szó, és kivel Darkseid válasznak felett, hogy végleljön a kezemből. Smirkó, Darker Diabolos lapja. Elloptad a lapjukat? Ezt a lapot használja Smirkó, az istenkártyák között. Tudod, régóta figyelem rá játékosat, és lemásoltam a legjobb lapjékat. Ezt a papírt nem nézheti el senki. De ezzel még nincs vége. Feláldozom. Thunder a Colossus, Reproduktus, Triklón, és leírom az egyik legerősebb ütközőnyet. A Hellboy Dragon. Micsoda? Hellboy Dragonját is lemásoltad? Nem, ez téved. Hellboy Dragon mindig is az enyém. Tudod, adtam Alexandernek, hogy Red Bull Baronina, hogy őzzel a tovább, de ez egy hosszú történet, a lényeg, hogy valahol az enyém. Hellboy Dragon megtámadj Abyss, képesség feltávozni. Abyss, támadj meg templét, támadj Diabolos, te is támadj! Ne! Mainface 2-ből beállítom Darkest Dragon, de egy lapot, aki Redből vissza kell, hogy a papír elére, vagy a papír aljára. Red Rezonátort ne! Én jövök. Húzok. Mivel nincs lap a térfelemet, ezért kijátszom az Infinite Impermanence nevű csapdalapomat, ami negálja a Hot Red Dragon Abyss képességét. Kijátszom a Return of the Dragon Lords-ot, így visszahozok egy sárkányt a térfelemre. Visszahozom Scarlet Red Dragon, majd aktiválom a képességét. Minden vele egy támadópontú vagy alacsonyabb támadópontú szörnyet elpusztít, és minden elpusztult szörnyét 500 életpontot beszívsz. Állj, aktiválom forrázó képességét, többet nem ötlet a támadását, így nem pusztul el senkit. Utálom ezt a sárkányt. Kivonom a temetőből Wildwindet, ami miatt visszavertek egy Red Rezonátort a paklimból a kezembe. Állj, a kezemből a Progress Blossom. Én a temetőbe, így Wildwind képessége megáll. Milyen érdekes a negálják a taktikákat. Ha mindent negálsz, mégis mit játszak ki? Kijátszom az utolsó lapomat, Monster Reborn. Visszahozom Synchro Rezonátort, majd összeszinkronizom neked a második Hot Red Dragon Archfiendet. Hot Red Dragon
Üsd le Boláróról! Mivel elpusztult, visszajött a térfelemre szinkrorezonátor. Jöhetsz. Mivel vége a körnek, vége a Borreló képességnek. Alice, elpusztul és visszatérhető megöltem. Hát ez azt jelenti, hogy élünk. Akkor kijátszom Lord Fireblossomot, és használom a képességet. Na most megtudod milyen érzés. Hotel Dragon, negáld Blossom képességét! Szóval te is tudsz megállni. Nagy dolog. Tudod mit? Átadom a főt. Itt a lehetőség. Ha most kiütsz, nyersz. Ha nem tudsz, akkor véget. Én jövök. Húzok. Szinkroidézem! Hotel Dragon ásunk! B! B! Üsd direktbe! Mivel Bane direktbe ütött, ezért speciálisan észrevek a temetőből egy szinkrorezonátor, majd a paklimból egy chain rezonátort. Majd összeszinkrozom két rezonátor, és megidézem, Hotel Dragon ásunk, kikkel ment itt! Mivel szinkrorezonátort felhasználtam szinkroidézéshez, egy chain rezonátort visszaveszem a temetőből. Megidézem chain rezonátort, amilyen speciálisan megidézhetem red rezonátort a paklimból. Majd aktiválom red rezonátor képességét, így megkapom életpontként a szinkroszörnyem támadását. Szóval meggyőzködtél, meghíleltél? Úgy izéltem még az ahhoz, hogy egy... Hát nem. Jöhetsz. Meg volt elmondani, hogy jössz. De most. Élök. Kivonom Dragonról temetőből, és le is stresszels a Bayern Booster. De Dragonról kivonom temetőből, ezzel a paklimból lejön egy Thunder Dragon. Ránzunk Kollásztertengel, lejön Thunder Dragonnak. Mivel feláldoztam, és paklimból keresetek egy Kollásztertengel. Kivonom Bayern Booster, lejön Kollásztertengel. Kivonom Thunder Dragonnak hiszem, jött az önökre a Thunder Dragon támadását. Dragondákot feláldozom, és egy egyet megfelelnek Thunder Dragonhoz, mivel feláldoztam egy átszörnyet, és a temetőből visszajön Dark Diablos. És mivel áldoztam, és a kezembe kapok Thunder Dragon Fusion. Majd 4 szörnyet használok Infateriaként, és lehozom Sakuya, a Skullhead. Hé! Szállj rá az én szörnyem! Bizony, a te alapvételben is másodtam meg. Most meg akkor húzzuk. Hol szerettem felmutatni a Bayern Booster? Thunder Dragon Hawk, a temetőbe került 2 lapot. Létrelő partiba, és húzok 2 újat. Majd ezután Szállja miatt húzok 4 új lapot. Thunder Blaster. És 3-at. Mint rakok a partiba. Kidobok egy Thunder Dragon a temetőbe, kerestek egy másik. És erre aktiválom a Thunder Dragon Fusion, és 2 Thunder Dragon, és tényleg tudok tudnunk egy hosszú, úgy úgy érzed. Most pedig kirakok egy Thunder Dragon a temetőbe, ugyanis a Fusionre visszakevertem 2 másik, így kikeresek egyet. Aktiválni titán képességet. Elpusztítja a Dragon szörnyedet. Állj! Kivonom a temetőmből a Return of the Dragon Lordot, hogy a szörnyem nem pusztul el. Nem baj, van. Kirúgok még egy Thunder Dragon, kikeresem a harmadik. És így. Után elpusztítja a rezonátor. Úgy érzem valakinek hiányzik. Játszó. A Monsterikot. És visszahozzam. Borrelóta. Borrelóta. Játszálóztam temet. Szállja. Üdv a rezonátor. Játszálóztam titán. Temeti. Felmegyek a piacra. Szetelek. 7. Varázscsavarok. 4 szörnyek. Köztük a tiéd. Innentől kezdve nem tudom, hogy nyered. Búcsúzzál Tamástól. Mindig van esélyem. Húzok. Mivel nincs olyan térfelem, speciálisan megidézem Primitive Dragonflight, majd megidézem normálba Creation Resonátort, és összeszinkrozom őket, Scarlet Red Dragonás fűtő. Aktiválom Scarlet képességét, minden szörny elpusztul, akinek ugyanannyi vagy kevesebb a támadópontja, mint a szörnyemnek. Használom Borreló képességét, csak először a támadásai nem pusztul el. Tudtam, hogy használni fogod, viszont Szájűre Scarletre mutat, így kap plusz 300 támadópontot, vagyis ugyanannyi a támadópontjuk, így őt elpusztítja. Még nem is láttad a legerősebb Red Dragonomat. Kivonom Red Rising Dragont a temetőmből, így speciálisan megidézhetek 2 rezonátort a temetőből. Aktiválom a Szever Dragon. Kormányidét. Kivonom Chain Rezonátort és megszakad a vezet. Szóval mivel az egyiket kivontad, így egyiket sem tudom megidézni? Bizony, nem tudsz mit tenni. Ennek a párbajnak vége. Tamás megtanította, hogy nem a győzelem a lényeg. Amíg mi harcoltunk, én húztam az időt,
És itt Tamás kiszabadult. Micsoda? Ez hogy lehet? Szép volt, Bence, innen átveszem. Bence nem arra járt, hogy legyőzzön téged. Húzta az időt, hogy én felépüljek. Úgyhogy most velem kell játszanod a végig. És mégis mi a terve? Épp elégszer szálltál már meg. Ideje, hogy egyszer és mindenkorra lerendezzük kettőnk között. Ez még akkor is egy ánták. Attól, hogy átvetődben kétől a szabályokat még be kell tartani. Tudom a mocskos szabályaidat. Én akkor a fúzióidézést választom. Csak fúzióidéztetek ebbe a játékba. Fúzióidézés? Ha, mi meglepő. És mennyire kompletort folytatni? Bencenek nem maradjon. De tudom, mivel átvettem Bencétől a párbajt, ezért az ő fele életpontjával fogom folytatni. Viszont ebbe a körben már támadhatok. Nem számít, hogy első körbe támadhat. A szörnyémmel nem tudsz áttörni. És akkor kezdem is! Akkor először kijátszom Frightful Patchwork-ből, vagyis a baklimból a kezembe vettem egy engine-et és egy polymerizációt. Kijátszom a Bingo Machine-ból, amivel a baklimból választok 3 lapot, aminek hósárkány van a nevében, és ebből a 3-ból neked egyet ki kell választani, a kezembe adok. Én pedig választok 3 alternatív hósárkányt, tehát mindegy meget választod, úgyis mindenképpen azt adok kezembe. Ezután kijátszom a pályalapomat, Dragon Rival. Aktiválom a képességét, kidobom Mindstorm of Legendet, és hogy a paklimból a kezembe keresek egy hósárkányt. És mivel van nálam egy hósárkány, ezért felmutatva leírhatom alternatív hósárkányt a kezembe. A képességével pedig elpusztítom a Bencétől ellopott lapodat. Aktiválom a Szekatlan, Finisté, megállom a képességét. Normál idézése még nem volt, ezért megidézem Lordfire Blossomot, majd elküldöm a Bencétbe, és leírom a paklimból Redaplan, Scorpion. Scorpio képességével kidobom Wildstorm, hogy a paklimból egyrészt kapok egy hósárkányt, majd Scorpio képességével lejövök Redaplan Cobra. A Scorpio képességével kapok a paklimból egy lapot, aminek a nevében van a fúzió, ezért a diffúziót választom. De most leírom azt a lapot, amit Shrimko és lehaladott, hogy legyőzzenek téged. Kijátszom a polimerizációt! Majd a polimerizálóval összeolvasztom a 2 hósárkányt a kezemből, és az alternatív hósárkányt, itt elnyomom. UI Ultimate alternatív hósárkány! Mivel használtam egy alternatív dragont a fúzióhoz, ezért az Ultimate Dragon akár 3 szünet is elpusztíthatna a térfelet. Borelót nem fogom, mert tudom a képességét, ezért elpusztítom a Thunder Dragonodat és Bence Krevetiét. Aktiválom Titán képességét. Kivon a két szögedemetről, így nem tisztel. És mivel kivontam Thunder Dragonzákot, ezért a Pakiból a kezembe vehetek egy Thunder Dragon Matrixot, amit kidobott, így 500-ban lő Titán támadására és elpusztíthatja a Blue Eyes alternatív Dragon. Ultimate Dragon nem tud elpusztítani a képesség által, viszont az ő képességével amúgy se támadhatna, ezért kijátszom a diffúziót, és leírom a 3 hósárkányt fölöttől. Akkor lecserélem a pályalapon, kijátszom a Fusion Gate-et. Vagyis Fusion Gate-tel ebbe a körbe akárkor polymerizációt kéne használnom, nem kell használnom. A 2 reaklantot összeolvasztom, leírom Tárgyban a Fusion Dragon. Képességével megkapja Titán támadó pontjait. Majd 3 hósárkányt összeolvasztom, hogy azt nem vallanál a kezembe lévő Black Luster Soldierből még csak egy Dragon Master-nál. Akkor kezdjük. Starwing megtámadja Borelót. Használom Borelót. Kidom a képességét, 500 nem elég. Üsd le! Akkor ideje befejezni. Dragon Master Knight! Üsd ki Darkness! A saját világodban győztünk le. Remélem tisztában vagy a következményekkel. Soha nem dobottam volna, hogy gyertek. Remélem soha többet nem találkozunk, Darkness. Ez az! Szép volt, Tamás, legyőzted Darkness-t. Nem, Bence, legyőztük Darkness. Mi történik az árvilággal? Szerintem összeomlik. Meneküljünk! Ennyi volt? BZ, akiket legyőztünk, elporladtak. Tamásék győztek Darkness ellen. BZ! Srácok! Srácok! Mi történt? Legyőztük Darkness-t. Minden rendben volt? Az utolsó ánypályabajozók szétkolladtak. Tudom, akkor győztétek le őket. Örökre véget ért az uralma. Köszönjük BZ a segítséget. Rendben. Találkozunk a bajnokságon. Végre nyugtott lehet, Tamás. Tudom, hogy az indok annó az volt, hogy azért nem szerettél volna játszani, mert féltél attól, hogy Darkness az irányítása alá vesz. Szóval te végig tudtad? Persze, csak nem hoztam fel. De ezt tudod, mit jelent? Mit?
Az, hogy többé nem kell abba hagynod a játékot. Hisz Darkness nem szállhat meg többé. Bence! Amúgy is az utolsó párban döntetlenre hoztad ki. Ideje lesz eldöntenünk, melyikünk a jobb. Bence, nem hagyod békén az embert, mi? Nem. Készülj a párbajra! Hát jó, adj bele mindent! Párbaj! Akkor párbaj! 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 Quasar! Zeit für ein Duell. Párbaj! Rendben. Ha, ez az! Óbis, mi a baj? Óbis, mi a baj? Azt hiszem, van egy kis gond, Geri. Én régebben árnypárbajozó voltam, csak átálltam Tamásékhoz. Micsoda? Most te is el fogsz porladni, mint a többi árnypárbajozó? Nagyon úgy néz ki. Figyelj, meg kell mondanod Tamásnak, hogy... Óbis! Szólnom kell valakinek. Ne most! Hát ez marha jó. Már csak azt hiányzott, hogy visszakerüljek az árnyékvilágba. Hát az meg mi? Ez a fakri Valaki!